ami ment a cukrászdába. Erre járt. Nem is jött, inkább csak úgy hozta a lába. Bűntudatát rosszul lepledve arcán, aki csak pisilni jött a cukrászdába. Krémesnek, fekete kávénak, szörpnek, reál most nem hat illatos varázsa, hiszen ő ilyet evett már, és csak pisilni jött a cukrászdába. De azért ő mégis ember, ezt ismételgeti magába, és eltűnik szem elől egy percre, aki csak pisilni jött a cukrászdába. Kifelé már könnyed. A pincér fölényes arccal néz utána, de hát kimenni csak szabad, gondolja ekkor, aki csak pisilni jött a cukrászdába.